Úristen, másik hely után, hát így kell 200 pont fölött vívni, nem? Végül is mire kell hajkurászni, most már 19-éket vívtam. Még a végén a top 10-be kerülök, már lehet, hogy félnek is tőlem a nap elején. Milyen volt a ló? Hát, mivel ismerem a jószágot, és szerencsén nem nekem kellett pucolni, így jó fej volt. Amúgy a boxba be nem megyek hozzá, ezt tudja az edző is. Úgyhogy ilyen téren örülök, hogy ez így sikerült. És milyen volt a futás? Természetesen baromi fáraszol. Főleg, hogy selejtezőben is ugye egy hatalmasat kellett futnom, úgyhogy most már így kellemesen elpillettem. És hát azt kell, hogy mondjam, hogy még a végén ebben is jó leszek. Mikor hitted, hogy utoléred? Hát már az elejét utoljutól fogom, csak kicsit megdolgoztam ezért a lövészetet, mert ott hagytam pár másodpercet, és azért ezért futós lett a vége, de nem minden jó a vége, jó, nem? Abszolút, gratulálunk! Én köszönöm! Mert szerintem, ezt nem csak én mondhatom, így hátam meg is megszólalt meg, hogy szerintem most sikerült a felkészülésem, és remélem most már elviszi mindenki, hogy az már múlt, és remélem, hogy most már elkezdünk egy másik etapot. Már rég tovább lépek, és most egy új kezdet jön, mert hiszen most itt van egy kisebb-nagyobb pihenő, aztán meg már készülünk a kvalifikációt, nem hiszem, hogy az a lényeg, úgyhogy remélem, hogy mindenkinek mondom, hogy világkupát nyertem, és nem világbajnokságot, úgyhogy remélem, hogy világbajnokság után is ugyanígy fogok szerepelni, de nagyon örülünk most, eleinte ez a legfőbb dolog, amit megcsináltam. Köszönöm, hogy